Na, kezdheted. Ez igen, ez. Ez igen, ez. Ez. Nem ez. Ez. Nem ott, Kata, nem ott. Ott. Biztos, Zizi? Igen. Ezt? Nem biztos. Saját nem így. Most próbáld meg, drágám. Úgy jó? Igen. Jó. Na, akkor fejezzük be a kukacot. Ez, igen. Ez. Az. Igen, az. Azt, igen. Nagyon ügyesen mutatod, igen, Katóka. Gyere, most nézzük, ahogy Zizi kirakja. Te is segíthetsz neki, vagy gyere ide, ülj ide. Hoppá. Nem baj. Nincsen semmi baj, visszaállítom, ahogy volt. Egy. Hihi. Hihi. Jó volt ott, Zizike, jó volt ott, ahova raktad először. Úgyni. Látod ott az arca? Úgyni, ügyes vagy. Ott a keze. Ott a keze? Igen. Ott van? Hova való? Ott. Biztos? Nem. Nem biztos. Ott van. Itt van. Oda való? Igen. Nézzük meg azt a képet. Jó van akkor. Igen. Következő. Ez. Ez igen. Az az? Az. Biztos az. Hát akkor rakd oda. Biztos az. Wow. Hihi. Hihi. Hihi kis. Jó. Mit találtál? Várjál, cicám. Ezt kitaláltam. Az micsoda? Csonki. Ide van. Biztos? Basz. Cicóka, de hol van az a 100 lábú malocska? Hát hova kerül a feje? Ohó. Na hát ez így már sokkal jobban mutat. Na már hány darab van még hátra? Ez. Hány darab? Olyan paca. Forgasd máshogy, drágám. Forgasd máshogy. Nem sikerül. Ott én most már látom. Én már látom, drágám. Én már látom, ott van, jó. Ne, azt hagyja, drágám. Segítsd inkább megkeresni, hogy melyik a jó oldala annak a kockának, ami ott van Zizinél. Cicoka, ezt hagyjad így. Ezt hagyjad így, segíts megkeresni a megfelelő kockát. Katóka, ez nagyon csúnya dolog volt.